Jó estét kívánok, ez a 35 perc a Kölcsey Televízió közéleti műsora. 200 kilométer. Ekkora távolságot tesznek meg a Doni emlékmenet vármegyei résztvevői, a gyalogtúra csütörtökön veszi kezdetét. A témával részletesen is foglalkozunk később, előtte nézzük a teljes kínálatot. Óriás beruházások Szatmárban. Épül az M49-es autópálya és a Csengeri börtön. Tisztelet a hősöknek. Csütörtökön indul a Doni emlékmenet. Létszámbővülés. Egyre többen a Debreceni Egyetem egészségtudományi karán. Két óriás beruházás megvalósítása is kezdetét vette 2023-ban a szatmári térségben. Már épül az M49-es gyorsforgalmi út, amely Nyíregyházát és Szatmárnémetit köti össze. Mindeközben a Csengeri börtön kivitelezése is jó ütemben halad. Az 1500 férőhelyes intézetet 80 milliárd forintból valósítják meg. Kovács Sándor, a térség országgyűlési képviselője úgy értékelt, nehéz év volt a tavalyi, az intézkedéseknek köszönhetően azonban sikerült stabilizálni az ország gazdaságát. 2023 nagyon rosszul indult, hiszen akkor az energetikai válság, a háborúból való kilábalásnak a lehetősége, de ugye ez folytatódott tovább 2024-től, de viszont az energetika, az energia megmaradás törvénye, hogy így egy kicsit poénosan mondjam, le kellett venni, csökkenteni kellett a hőmérsékletet, meg kellett nyújtani egy kicsit a iskolai szüneteket, tehát 2023 egy nagyon feszült évvel kezdődött, az önkormányzatok már tárgyaltak arról, hogy közvilágítást csökkentenek, bezárnak olyan intézményeket, amelyekre nincs feltétlenül szükség. Hát ha ehhez hasonlítom most 2023 végét, amikor az energiafelhasználás megnől, vagy a 2024 legelejét, akkor azt gondolom, hogy egy stabil állapotban vagyunk, hiszen nincsen szükség rendkívüli intézkedésekre. Ha másik dimenzióját nézem meg, akkor a társadalom politikai szinten a háborús infláció zavarta meg az embereket, a mindennapokat, hiszen gazdaságilag egyre nehezebb volt, és a kormány intézkedése, hál' Isten, ennek 2023 végére sikerült megfogni mesterséges intézkedésekkel az inflációt, amit az emberek lassan már éreznek, a nyugdíjasok fognak érezni, mert most januárban lesz egy 6%-os nyugdíjemelés visszakompenzálva, és ugye a 13. havi nyugdíj kifizetése is megtörténik 100%-ban. Ugyanakkor a munkavállalók és a munkáltatók között már novemberben megtörtént a 2024-es minimálbér és szakmai minimumbérnek az egyeztetése, amelyet december 1-ére előre hoztunk, tehát ez 13 hónapot fog jelenteni. Ez az állami gazgatásban és a számvitelben dolgozóknak egy kicsit plusz munkát jelentett, hiszen évközben kellett átállítani az adatokat a számítógépen, az illetményeket, de ezt is sikeresen vettük, úgyhogy azt gondolom, hogy egy rossz kezdés után egy intézkedés sorozattal teli évet zártunk. A parlamentben ezt mi úgy éltük meg, hogy törvénykezés hátán, tehát a kormány intézkedéseit alátámasztva a kormánypárti többség a törvényeket megszavazta, illetve megerősítette a kormánynak azon döntéseit, amely a nemzeti integritást, szuverenitást erősíti, amely a családok állapotát egész erősíti 2024-ben, mert megtartottuk 23-ban mindazt az intézkedést, ami a családpolitikában a családok jólétét, a családok biztonságát, a gyermekvállás biztonságát garantálta. Emellett ugye a miniszterelnök úrnak konfliktus kellett felvállalni egész évben az ukrajnai háborús cselekedettel, a vége felé pedig az ukrajnai Európai Uniós csatlakozással, valamint az Ukrajnának nyújtandó 50 milliárdos segélykeret megvétózásával. Tehát azt gondolom, hogy nemzetközi szinten is problémák voltak, amit sikerült kezelni. Itt a dollár baloldalokat már nem is akarom emlegetni, amire felkészültünk az említett szuverenitási törvénnyel. Itt a választókeretemben, ha évet kell értékelni, akkor 2023-ban kevesebb forrás jutott, hiszen az Európai Unió teljesen blokkolta, most évvégén sikerült körülbelül olyan 500 milliárd forintnak megfelelő összeget megkapnunk tárgyalások sorozatával. Ugye ez látszik, hogy kettős mércét alkalmaznak, mert az Ukrajnában, ahol semmi nincsen, gyakorlatilag az Európai Uniós csatlakozás feltételéből oda öntik a pénzt. Magyarországon, ahol 13 pontot találtak, mi 23-at módosítottunk, még akkor sincs rendben. Tehát azt gondolom, hogy az Európai Uniónak az irányvonalán változtatni kell. Erre biztatok mindenkit, aki a nemzeti szuverenitásban érdekelt, illetve a nemzeti
kormányban, nemzetek Európájában, nem pedig az Európai Egyesült Államokban, az június 9-én, amikor az Európai Unióról kell döntenünk, a parlament összetételéről, akkor odafigyelj, hogy hogyan kell szavazni. De önkormányzati választás szempontjából is fontos volt 2023, hiszen a már említett forrás, kevesebb forrással a polgármestereknek jobban kellett gazdálkodni, az évelei energetikai energia megtakarításokat megpróbálni felhasználni. Ebben én több tárgyalásban részt vettem, többször találkoztam polgármester kollégákkal, biztosítottam őket a kormány segítéséről, intézkedések is történtek a hirtelen megnövekedett energia számlák kiegyenítésére, tehát ezt is sikeresen vettük, viszont ez ugye választási év jön, a 2023-as beruházások, azok kihatása vannak a 2024-es választásokra, de nagyon sikeresen szerepeltünk a Top Plus programban, a választókerületek településein, és ezeknek most érnek be, hiszen ott még tervek nélkül pályáztunk, tehát a választásokig vagy már meglévő tervekkel építkezéseket kezdtünk, vagy pedig a terveket most készítjük el. Tehát 24-ben, hogy úgy fogalmazok, a 23-as kiszáradás mellett, a 23-as évben meghirdetett Top Plus programokban nagyon sikeresen szerepeltünk, tehát lesz egy 24-es boom, hogy úgy mondjam, ami áthúzódó folyamatoknak köszönhető. Összességében egy gyenge kezdés után 23 évnek, főleg az energiaárak miatt nadrág összeszorítás vagy nadrágszíj meghúzása miatt azt gondoltuk, hogy nagyon rossz évünk lesz, de megpróbáltuk ezt kihúzni, és így utólag értékelve egy talpon maradás éve, most pedig a 24-ben előkészítjük az emelkedést a stabilitás évén. Összességében a kormányt intézkedéskel értékelnem, akkor a megígért stabilitást megtartottuk, és 24-re pedig előkészítettünk minden olyat, ami a további biztonságos működéshez, a gazdaság emelkedéséhez szükséges. A vállalkozási szektorban is jók a hírek, tehát sikerült az itt lévő vállalkozásoknak is fejlesztési forrásokat felhasználniuk, nem esett vissza a gazdasági teljesítmény, ez látszik a településeknek a várható iparüzési adóbevételéből. Aztán meg kell említeni, hiszen 2023 nagy csodája a választókerületben az M49-es autópálya építése, hiszen az országban kettő autópályát építettek, az M4-est folytatták, és az M49-est elkezdték. Ennek az első és másik üteme, az első üteme Ökörító, Fülpöse és Őr közötti szakaszra van 183 milliárd, az Ökörító, Fülpöse és Csenger vonatkozásában 150 milliárd forint, ez is elkezdődött, itt a kiviteli tervek elkészítése van folyamatban, és jó hír, hogy 2026. november 30-a és december 31-e a befejezés, tehát összecsúszik a két befejezés, az azt jelenti, hogy 2026 végére szeretnénk, hogyha őri leágazástól már a csengeri határig ki tudjuk menni. Itt nagyon fontos a schengeni csatlakozás. Magyarország tölti be július 1-től az Európai Unió elnöki szerepét, és az egyik prioritás, hogy romániai schengeni csatlakozás, a gazdasági együttműködés, a dél-európai országok együttműködésének egy sarkalatos pontja lesz a romániai schengen csatlakozásért. A magyar kormány mindent megtesz ennek sikere érdekében. Minket ez annyiban érdekel operatívan napi szinten, hogy meg kell állni a határon, vagy majd az autópályánál 2006-ban, hogy át tudunk suhanni, hiszen a román kormány elfogadta azt a programot, amely a Szatmárnémeti elkerülőt összeköti majd ebben a M49-es autópályával, 12 kilométer, ha jól emlékszem. Tehát műszaki és forrás anyagi akadálya nincs az autópálya használatának egészen Őrtől Romániáig, ez a schengeni csatlakozás lesz. Aztán nagyon fontos megemlítenem még egy másik nagy beruházás, 80 milliárd forint értékben, Csengérbe egy 1500 fős börtönépítését kezdi meg a kormány, illetve kezdte már meg. Sokan mentek megnézni a toronydarukat, hiszen a vidéken nem sokat láttunk még toronydarut, az általában a nagyvárosoknak, vagy éppen a fővárosnak a privilégiuma magas házak építésénél. Több mint 6 toronydalú van, vagy 5 toronydalú volt, és egy hatodikat is felállítottak, úgyhogy valóban a csengeri fiatalok, meg a környező fiatalok mentek megnézni, hogy hogyan is működik egy toronydarú igazából. Ez egy nagy beruházás, több mint 600-an fognak dolgozni, 660-at, ha jól hallottam, építenek egy külön lakóparkot az ott élő embereknek. Tehát azt gondolom, hogy azok a beruházások, amik elindultak, és az itteni vállalkozásokat segítette, az működtette a rendszert, fenntartotta 2023-ot, ez pedig egy perspektívát mutat a térség gazdasági fellendüléséhez, ami az autópályaépítésben jelentkezik, ennek gazdasági potenciával és a román határon átnyúlással, mert Szatmárnémet egy nagyváros, és nekünk ugye valamikori Szatmárnak megyeközpontja volt, tehát itt egy ilyen gazdasági pecsgést várunk az autópályától. Másik pedig egy stabil munkahely, egyfajta
intézmény, a börtön már pejoratív értelemben negatív kicsengése szokott lenni, de társadalompolitikára azt gondolom, hogy egy közösségnek intézménye van, az intézményben foglalkoztatás van, és úgy hallom, hogy a más helyekről is csábítottak el embereket, hiszen magas bérért tudnak kezdeni a dolgozók, úgyhogy ha összességében kell értékelnem, akkor egy jó pozitív évnek értékelem a 23-as gazdaságpolitika szempontból, társadalompolitika szempontból, és reménykedve nézek a 24-es júniusban, akár az önkormányzati választásokba tekintetében a jelenlegi polgármesterek nagy többsége a számításom szerint döntő többsége újrázni fog, és ugyanakkor bízom abban, hogy az Európai Unió irányvonalát az európai parlamenti választások eredményében egy kicsit jobbra tudjuk fordítani. Csütörtökön indul útjára a 12. alkalommal megrendezett Doni emlékmenet első szakasza Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. A résztvevők a 2x4 nap során nagyjából 200 kilométert tesznek meg, és emlékeznek meg minden érintett településen a 81 éve történt tragédia áldozatairól. A részletekről Dankó László, a Honvéd Suli Egyesület programvezetője számol be. Jó estét kívánok, köszöntöm. Kezdjük talán azzal, hogy mi is ez a Honvéd Suli Egyesület, és milyen céllal jött létre, milyen küldetéssel? A Honvéd Suli Egyesület az 2011-ben jött létre. Azon apropóból, hogy az ifjúság, a magyar ifjúság valamilyen hazafias indítatású nevelésben, élményszerű képzésben részesüljön, mert az a fajta világ, amiben ők éppen mindenféle ilyen hát ilyen kezdemények nélkül gyakorlatilag lehetetlen, hogy ezt megértsék, hogy miről szól. Tehát a hazafias és honvédelmi nevelésével kezdtünk el foglalkozni. Élményszerűen, szabadidős tevékenységként, és ez annyira kinőtte magát különböző szakkörökben, egyéb más programokban, hogy azóta is egyfolytában, vagy később megalakult a hagyományozó tagozata az Egyesületnek, ami aztán végképp arra törekedett, hogy a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében most már ugye jelenlévő vagy volt katonai értékeket ezt a 1848-tól az első világháború időszakán keresztül, illetve a második világháborún keresztül eljuttassuk az emberek fejében, hogy mi is volt az a 48. honvéd zászlóalj, ami Szabolcshoz köthető, mi volt az a 11-es, 12-es honvéd gyalogezred, magyar király gyalogezred, amelyek az első világháborúban ugye hősi harcokat folytatott, és ennek a jogkövetkezménye, jogutódja ugye itt Nyíregyházán a Rákóczi Ferenc nevét viselő 12. honvéd gyalogezred, amelyik ugye a Donkanyarnál konkrétan a legnagyobb veszteséget elszenvedő magyar ezred volt. Tehát ezeknek a eszméknek, ezeknek a katona erényeknek a továbbvitele az ifjúság számára beleplántálva, hogy értsék meg. Mennyire nyitottak erre a fiatalok? Én azt gondolom, ha megértik, akkor igen. Tehát a türelem, az ő világokban a türelem feltétlenül fontos ahhoz, hogy eredményeket érjünk el. Ha türelmetlenek vagyunk, és elveszük tőlük azt az esélyt, hogy talán megértik, akkor nincs eredmény. A mi esetünkben semmilyen szinten nem szerettük volna toborzásként elvégezni a munkát. Az a magyar honvédség dolga nekünk, ez nincsen sem jogosultságunk, semmi más. Viszont nagyon érdekes az, hogy azok a gyerekek, akik nálunk elkezdik ezt a tevékenységet, általános iskola 5. korosztályról beszélhetünk, mire elérik a 18. életévüket, valamilyen szinten csatlakoznak a magyar honvédséghez. Ez vagy a területvédelmi erők maga, a tartalékos katonai rendszer, vagy szerződéses katona, vagy hivatásos altiszt lesz belőlük. Tehát nagyon érdekes az, hogy semmiféle olyan direkt dolog nincs a munkánkban, a tevékenységünkben, ami arra mutatna, hogy most toborozzunk a magyar honvédségbe, hanem megértjük velük, hogy szükség van rájuk ebben a tevékenységben is, és ezt úgy teszik is. Éppen most volt nem olyan régen, kicsilány 18. születésnapján aláírta a szerződését a területvédelmi erőknél az egyik kadétunk, úgyhogy
ilyen eredményeket tudunk. Nagyságrenden hány fiatalt, hány gyereket fednek le, vagy érnek el? Hát ez nagyon, nagyon bő kérdéskör, tudnilik. Az a fajta tevékenység, amivel kezdtük, és szakköröket csinálunk különböző intézményekbe, iskolánkba, az nekünk is fejlődünk el, és változtattunk. Ma már azt tudjuk, hogy éves szinten több ezer gyereknek juttatjuk el az élménypedagógia elemeivel ezt a fajta tevékenységet. Tehát az a fajta frontális oktatási dolog, ami szakkör formájában is azért bent van, és iskola után bent kell maradni, mert még szakkör lesz, meg még honvédsuli lesz, ez nem igazán vonzó. Az jobban vonzó a gyerekek számára, ha egy projekt jelleggel folyamatosan megjelenünk az iskolákban, különböző tematikájú, vagy töriórával, vagy csak egyszerűen valamilyen honvédelmi versenyhez köthető dolgokkal, vagy lészerharccal, vagy bármivel. Például most a legújabb projektünk, hogy vannak nagyszerű high-tech eszközeink, lézerfegyvereink, és mit lehetne vele csinálni, hogy mégis segítsünk a pedagógusoknak is, és megírtuk a játékot a Pál utcai fiúkra. És most gyakorlatilag torna termekben folyik egyfajta bajnokság, Pál utcai fiúk vörösingesek, és nemecsekék, és lövik egymást lézereszközökkel, úgyhogy nagyszerű dolog ez, és így meg is értik a magyar pedagógusok, magyar szakos pedagógusok meg vannak döbbenve, hogy egy ilyen eszközzel is lehet az ő munkájukat segíteni. És biztos, hogy rögzülnek azok az ismeretek, amit így szereznek meg. Hát egy ilyen élmény alapú program, például a Doni emlékmenet, ami csütörtökön fog indulni. Mit kell erről tudni? 12 esztendeje gondoltunk egy nagyot, álmodtunk egy nagyot, az akkori apróságokkal egy 25 kilométeres szakaszt jelöltünk ki, hogy gyalogoljunk a hősök tiszteletére. Tudnék, a statikus megemlékezés az, hogy az emlékműnél van egy valami, az úgy általában el is vész a homályban. Viszont hogyha fizikai értelemben is rá közelítünk erre a dologra, akkor megmarad, valami megmarad, mert jókat beszélgetnek a menet közben, és akkor jól érzik magukat. És az a 25 kilométer annyira megtetszett a kölköknek, hogy ezt ki kell bővíteni 50-re, vagy 75-re, vagy 100-ra, és akkor 200-ra. És az a 200 kilométer, ez úgy éget be a köztudatba, ugye a magyar királyi második honvéd hadsereg ugye 200 kilométeres frontszakaszt védett a Don folyó partján, és ez a 200 kilométer, ez ennek a mondani valóját fedi le, és akkor azt a célt írtuk elő magunknak, hogy az a közel 2000 kilométer is jó lenne, amit Ulivtól egészen mondjuk a németek már biztosítottak hazafelé vasúti szállítást, de az körülbelül 1800-2000 kilométer közé tehető, amit gyalog megtettek. És akkor ezt így a 12 év alatt bőven megcsináltuk ezt a 2000 kilométert. Úgyhogy ezek az eredmények, amik köthetőek ahhoz, hogy mit is tettek ott kint a mi honvédjeink, illetve egy másik nagy vállalásunk, az 2017-ben volt, amikor is a megyei közgyűlés úgy döntött, hogy adományoz nekünk egy csapatzászlót. Ez a csapatzászló, ez a valamikori 12-es honvéd gyalogezrednek az eredeti zászlajának a hiteles másolata, és mi azt a fogadalmat tettük akkor elnök úr előtt, illetve a közgyűlés, ünnepi közgyűlés volt a Kemecsén kihelyezett közgyűlés, hogy ezt a zászlót végigvisszük a megye összes településén, a legkisebb települést is beleértve, és ez most az idén teszi föl a koronáját ennek az egész Doni emlékezés sorozatunknak, hiszen most az idén meg lesz a 229 település, ez nem is 229, mert 230, mert hogy eljutunk még Nagygécre is, ugye arra a kis településre. Hányan jelentkeztek erre a 12. menetre? A jelen pillanatban a létszámunk az egy állandósult, tehát a 12 évvel kialakult egy ilyen átlag 30 fős mag, ami jönnek Dunántúlról, Budapestről, és a helyiek, és a hagyományőrzőink. Viszont most második esztendeje egy elég sikeres együttműködés keretén belül a területvédelmi erők, illetve a megyében megalkotásra került kadétprogramos iskolák, ahol folyik a honvéd kadét képzés,
azok is csatlakoznak. Tehát nagyon érdekes a létszám adatunk, tehát a 30-tól 120-ig úgy naponta úgy rotálódnak ezek a számok, és akkor még ehhez jön hozzá, hogy csatlakoznak ugye a helyiek. Volt egy nagyon aranyos dolog, mikor vasárnapi nap, ami nem nagyon szokott vonzó lenni, és Kemecsén a tiszteletes úr éppen kijöttek a Isten tiszteletről, és bevezényelt a mamókákat a menetoszlopba, és gyakorlatilag átjöttek velünk a következő településre az egész egyháza, hogy volt úgy Kemecséről. Úgyhogy vannak ilyen érdekes dolgok, amikor a menethez csatlakoznak egy komplett falu emlékező közössége is. Miközben szerveződik egy ilyen, azért nagyon sok, élmény éri a szervezőket is. Hogyne. Hogyne, főleg a, nem is a szervezés. A szervezés, igen, a csodálkozás, a kitágult szemek az önkormányzatok részéről, hogy ilyen van, hogy mi Magosligetre elmegyünk és elvisszük ezt a fajta, amikor ő azt se tudták eddig, hogy a világon van ilyen. Tehát ez a szervezés időszakában ezek a nagy rácsodálkozások. A menet közbeni érdekesség az, amikor én megkérem mindig az önkormányzatokat, hogy állítsák elő, vagy kutassák azokat a még élő hadjárvákat, hadiözvegyeket, akiknek esetleg kötődése lehet így ezen formán is a Doni menethez, és akkor előhozzák a mamókákat, van, aki járóképtelen, és akkor önkormányzat buszával hozzák oda, és nagyon érdekes volt az egyik alkalommal, hogy egy nénikének 3 éves volt, mikor az édesapja kiment a Donhoz, és nem ismerte őt, volt valami képe róla, és az egyik hagyományőrzőnkben vélte felfedezni az ő édesapját. És mondta, hogy most már el tudlak engedni apám, mert láttalak így ebben a ruhában. Úgyhogy ez tényleg nagyon megrázó volt. Én azt gondolom, hogy ez végszónak nagyon jó lesz. Nagyon szépen köszönöm, Dankó László. Nagyon szívesen. Nincs olyan egészségtudományi karon végzett hallgató, aki pár hónap alatt ne találna magának munkát a piacon. Ezt mondta Móré Marianna, a Debreceni Egyetem egészségtudományi karának dékánja. Hozzátette, az egészségtudományi terület szakemberei számára biztos megélhetést jelent a végzettség, és ennek is köszönhető, hogy 2023-ban már a Debreceni Egyetem 3. legnagyobb hallgatói létszáma számára nyújtott képzést az egészségtudományi kar. A csecsemőgondozási verseny képei 2023-ban a Debreceni Egyetem egészségtudományi karán Nyíregyházán. A vetélkedő célja, hogy már egészen fiatal korban kialakuljon az egészségügyi szakmák iránti elköteleződés. Móré Marianna, a kar dékánja, stábunknak adott évértékelő interjújában úgy fogalmazott, a tavalyi egy jelentős év volt az intézmény számára. A mi rendszerünk az egy tanévhez kapcsolódik, ugye elvileg mindig szeptembertől szeptemberig gondolkodunk a működésben. Mégis a mi életünk is kötődik egy naptári évhez. És olyan értelemben kötődik, hogy valahol egy naptári év elején kezdődik el az intenzív beiskolázási program, aminek egy fontos pontja a február, amikor a bejelentkezések, a felvételi jelentkezések megtörténnek, aztán ehhez kötődik majd az a júniusi időszak, amikor értékeljük ezeket a felvétel eredményeket. Ezért azt mondhatom, hogy a 2023-as év a mi szempontunkból valóban egy jelentős év, hogyha a felvételi jelentkezések oldaláról nézem. Nyilván az is benne van a mi létszámnövekedésünkben, hogy 2022-ben egy szervezeti változás történt, és összevonták a népegészségügyi kart és a volt egészségügyi kart, de mégis egy hatalmasat tudtunk lépni. Olyan sikeres felvételi évet zártunk, aminek eredményeképpen az egészségtudományi karnak több mint 3500 hallgatója van. Csak hogy megértsük ennek a léptékét, a Debrecen Egyetem 13 kara közül mi lettünk a 3. legnagyobb létszámú kar. És ez természetesen nagyon sok kihívást, felelősséget és feladatot is rótt ránk 2023-ban. Ezt a nagy hallgatói létszámot kell tudni követni oktatói létszámmal, kell tudni követni kutatói kapacitással, laborkapacitással és fejlesztésekkel. Úgyhogy azt mondhatjuk, hogy a 2023-as év legnagyobb sikere, és éppen ezért a legnagyobb kihívása ez a megnövekedett hallgatói létszám volt. A nyíregyházi képzési helyszínen is jelentősen növekedett a hallgatói létszám. Elsősorban a levelező képzés iránt
növekszik minden területen az érdeklődés, egyébként országosan is ez jellemző, és ez jellemző itt Nyíregyházán is. Ez a megnövekedett hallgatói létszám, ez megkívánt tőlünk egy infrastrukturális fejlesztést is. Ez egy nagyon nagymértékű laborkapacitás fejlesztés, demonstrációs laborfejlesztést jelent. Most már olyan eszközökkel rendelkezünk, amelyek tulajdonképpen majdnem mindenre fel tudják készíteni a hallgatókat. Olyan szimulációs eszközeink vannak, olyan életszerű körülmények között tudnak a hallgatók tanulni, amelyek azt segítik, hogy amikor konkrétan a gyakorlati helyre kerülnek el, elkerülnek a kórházba, elkerülnek a mentőállomásra, kikerülnek a védőnők mellé, akkor igazából már egy szimulációs eszközön majdnem mindent ki tudtak már próbálni. Kicsit érdekességként szoktam általában elmondani, hogy egy védőnő, az amikor kimegy a védőnő gyakorlatban, találkozik egy csecsemővel. Annak a csecsemőnek van egy súlya, van egy mozgása, vannak érzékei. Ugye nem biztos, hogy ez akár egy nappali tagozatos fiatal hallgató fogott egyáltalán csecsemőt a kezékbe. Rendelkezünk például egy olyan szimulációs eszközparkkal, olyan szinte életszerű babákkal, csecsemőkkel, amelyeknek a megfogása, súlya, velük való bánásmód nagyon közelít ahhoz, mint amit egyébként egy élő csecsemővel kellene végezni, és ezek a gyakorlatok segítik azt, hogy a hallgatók nagy biztonsággal tudjanak kikerülni majd a gyakorlati helyekre, és aztán majd a munkahelyre is. A nappali tagozatos hallgatókról nagyon pontos információink vannak, hiszen velük nap mint nap találkozunk, tehát ott egy szoros kontaktus is van. És az óra keretei között is igazából tudunk beszélgetni a hétköznapi valóságokról is. Ezért a nappali tagozatos hallgatók esetében tudjuk, hogy ők milyen hátrányos helyzetű területekről jönnek, többségük első generációs értelmiségi. A levelezős hallgatók esetében azt látjuk, hogy az egészségügyben dolgozókról van szó elsősorban, tehát benne vannak a rendszerben, és többlettudásra vágynak, új kihívásra várnak, vagy a munkahelyükön éppen van olyan fajta elvárás, ami megkívánja egy felsőfokú végzettséget. Nagyon kevés olyan levelezős hallgatónk van, akinek ne lenne kötődése valamilyen módon ehhez a rendszerhez, az egészségügyi rendszerhez. Ennek nyilván a végzés szempontjából megvan az a hátrány, hogy a levelezős képzésben friss munkaerőt, teljesen új munkaerőt csak nagyon kicsi százalékban bocsátunk ki, ugyanakkor egy jelentős többlettudást tudunk berakni az egészségügyi rendszerbe. Amely szakok iránt növekszik még az érdeklődés, a levelező tagozaton, vagy azt mondhatom, hogy fennmarad hosszú távon is, ez a szociális terület. A szociális munka területén nem csökken az érdeklődés. Az itt lévő levelezős hallgatóknak egy kisebb része van a rendszerben, valahol máshol dolgozik, és szeretne szociális területen dolgozni, és tudja, mert volt már ilyen tapasztalata, vagy pedig utána nézett pontosan, hogy az a rendszer tud neki állást biztosítani. Ezért mondjuk mi azt, hogy a mi hallgatóink, akár nappalisok, akár levelezősök, mindannyian idézőjelben lábon elkelnek. Ha megnézünk egy statisztikát, akkor mi nem tudunk olyan hallgatóról, akinek ne lenne munkahelye végzés után egy-két hónapon belül. Mi itt az egészségtudományi karral kötnek-e szerződéseket külső partnerek, akár az állami szektorból, akár a magánszektorból, jönnek-e ilyen megkeresések? A megkeresés szakmai és nem szerződéses viszonyban nyilvánul meg. Miután a mi hallgatóink a gyakorlati idejének a nagy része, az kint történik, ugye a szakmai területeken, kórházban, védőnői területen, és egyébként is a teljes képzésnek a 60%-a gyakorlati képzés, ezért nekünk nagyon komoly és nagyon szoros kapcsolatunk van ezekkel a helyekkel. Ezért azokat a szakmai igényeket, amelyek megjelennek a kórházakban, megjelennek a mentőállomáson, az egészségügy területén, mi úgy tudjuk beépíteni, hogy a képzési programot, a mintatantervet változtatjuk, és beépítünk új ismereteket. Illetve ahogyan a munkaerőpiacra reagálunk, az a mesterképzéseknek a megjelenésével és azoknak a különböző specializációjával történik meg. Ezért az, hogy a mesterképzések száma, a specializációk száma az ápolók területén, vagy a védőnők területén egyre növekszik, ez azt jelenti, hogy mi reagálunk arra az igényre, amit zajlik az egészségügyben. Hiszen a csökkenő orvos létszám megkívánja azt, hogy a szakdolgozói rétegnek minél magasabb legyen a kompetenciája, minél szélesebb körben tudja segíteni az orvosi munkát, és minél több dolgot le tudjon venni, tehert
terhet a válláról, és az orvosnak a legmagasabb szintű gyógyítási tevékenységgel kelljen foglalkozni, az előkészítő munkákba minél nagyobb léptékben tudjanak bekapcsolódni a szakdolgozók. És igazából a felsőoktatás így reagál az egészségügyben megjelenő kihívásokra. Milyen karrierperspektívát, megélhetést biztosít hosszú távon hallgatóknak egy ilyen diploma? Mi azt látjuk, hogy mind az egészségügy, mind pedig a szociális területen azokat a fizetési nehézségeket, amelyeket éreznek az ott dolgozók, ezt most már a kormányzati szinten is felismerték, és komoly beavatkozások vannak. Azt a legtöbb hétköznapi életet élő ember is tudhatja a sajtóból, hogy az egészségügyben milyen béremelések történnek. És ezt nyilván azok a hallgatók, vagy azok a középiskolások, akik érdeklődnek a képzés iránt, vagy az ő családjuk, nyilván figyeli. És nekünk is könnyebb azt mondani, hogy biztos megélhetésed lesz. Nem csak azt mondani, hogy lesz munkád, mert nagyon nagy igény van rád, hanem azt is tudjuk mondani, hogy ez a szakma számodra egy biztos megélhetést nyújt. De azt kell látni, hogy azok, akik az egészségügyben dolgoznak, és egy egészségügyi képzésbe kapcsolódva kerülnek majd a rendszerbe, azokat elkapja ez a gépszíj nagyon hamar. Ebből nagyon nehéz szabadulni. Tehát aki egészségügyi képzést végig csinál, az olyan mértékben már az képzési időszak alatt is elköteleződik a szakma iránt, hogy ebben keresget, itt keresi meg az útját, hogy az államban, mi ellátásban vagy a magánellátásban, az már nem a mi kompetenciánk. De nincsenek itt jelentős számban olyanok, akik valamilyen más terület iránt lennének fogékonyak. Biztos benne van az is, hogy a jelentkezéskor is van már valami elköteleződés. Ezt nem is lehet másképpen csinálni. Nem képes az ember ezt a foglalkozást csinálni, aki az emberek iránt nem érdeklődik, aki nem fogékony a segítés iránt. Ezért azt látjuk hosszú távon is, hogy a hallgatói létszám mindig szinte azonos. Van néha-néha egy-egy évben egy kicsi emelkedés, aztán egy kicsi csökkenés, de az egészségügy és a szociális területen mindig megvan az érdeklődés. Mert meg kitermeli ez a társadalom azt a réteget, akikben megvan a segítés iránti vágy. Kedves nézőink, eddig tartott ma a 35 perc, legközelebb új műsorral jövő hét hétfőn jelentkezünk. Én kollégáim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!